A mese címe a szegény ember szőlője. Hol volt, hol nem volt, volt egyszer egy szegény ember. Annak volt három fia, semmi egyebük sem volt, csak ez a darab szőlőjük. Sem égen, sem földön. Őriztette is a szőlőt, sorba mentek a fiai őrizni. Gyertek, fiai! Nincs egyebünk, csak az a darab szőlőjük. Hol a legidősebb fiam? Nem állj ki őrizni. Jól van, édesapám. Tessék, tessék, fiam, itt a finom vacsora a tarisznyában. A legény őrizte a szülőt, csak hamar elkezdett falatozni. Egyszer csak elébe ugrik a béka. Adj egy fajász kenyeret a szegény legény, már két hete, hogy egy faltot szemettem. Nem adok én, menj innen! Elkergette a békát. A legény csak hamar elaludt. Egyszer csak jöttek a farikák. Rúgtak, nyerítettek, kapáltak, hányták fel a földet a csillagos egekben, és letaposták a szőlőt. A legény felébredt. Milyen nagy kár lett a szőlőben? A legény őrizte a szőlőt, csak hamar elkezdett falatozni, egyszer csak elébe ugrik a béka. Adj egy fajász kenyeret a szegény legény, már két hete, hogy egy falatot szemettem. Nem adok én, menj innen! Elkergette a békát, még jól meg is dobta egy kővel. A legény csak hamar elaludt, egyszer csak jöttek a farikák. Rúgtak, nyerítettek, kapáltak, hánták fel a földet a csillagos egekben, és letaposták a szőlőt. A legény csak hamar felébredt. Oda napkád lesz a szőlőben. Ne búsuljon, édesapám, ami marad, az meg is marad. Azt majd én őrzöm. Jól van. Tessék, fiam, itt a finom vacsora a tarisznyában. Köszönöm szépen, édesanyám. A legény őrizte a szülőt, csak hamar elkezdett falatozni. Egyszer csak elébe ugrik a béka. Adj egy fajász kenyeret a szegény legény, már két hete, hogy egy falatot szemettem. Adok én jó szívvel, hogy ne adnék. Egyél te szegény béka, te is Isten teremtése vagy. Nesze, adok egy részveszőt, egy ezüstveszőt és egy aranyveszőt. Éjjel fel beront három paripa, de te csak sohincs rájuk ezekkel a veszőket, és nyomban megszeidőlnek. Jól van. Így is lett. Egyszer csak jöttek a paripa. Rúgtak, nyerítettek, kapáltak, hányták fel a földet a csillagos egekben. De a legény sem nézte összedugott kézzel, csak rájuk sújtott, és úgy álltak előtte, mint három bárány. Bánt minket, te szegény legény, ha valamire szükséged van, csak suhint a veszőkkel, és nálad leszünk. A legény hazament, otthon semmit sem tudott, hogy mi minden történt. Tengernyi szőlőjük lett, még a falunak se lett annyi bora. Teltek, múltak a napok, a király hívatta a kapuőrét. Kapuőr, gyere ide! Igen, felséges királyom! Tegyél föl egy magas fenyőszálra, egy aranyrozmarinot. Igen, egy felséges királyom!
Fölsett a felséges királyom. A király hívotta a kikiáltóját. Kikiáltó, gyere ide! Igen, felséges királyom. Hirdeszti országszerte, hogy aki a lovával olyan magasra ugrat, hogy lekapja az arany rozmaringot, annak adom a lányom kezét. Igen, és felséges királyom. Felséges királyom, kiértetti, hogy aki lovával olyan magasra ugrik, hogy lekapja az arany rozmaringot, annak adja a lánya kezét. Próbálkoztak hercegek vitézzel. Nem sikerült! Nem sikerült! Mikor nagy szégyenkezve elkullogtak, jött egy résztőrű pajpán. Résisak vette az arcát, hogy senki se ismerje fel. Megsarkantyúzta a lovát, és lekapta az aranyrozmaringot. Na fiaim, mondjuk el ott, hogy milyen tudás lesz. Valami édesapám. A király hívta a kapuőrét. Kapuőr, gyere ide! Igen, felséges királyom. Tegyél föl még magasabb fenyőszálra egy aranyalmát. Igen, és felséges királyom. Feltette a felséges királyom. A király hívta a kikiáltóját. Kikiáltó, gyere ide! Igen, felséges királyom! Hirdeszti országszerte, hogy aki a lovával olyan magasra ugrat, hogy lekapja az aranyalmát, annak adom a lányom kezét. Igen, és felséges királyom! Felséges királyom, kihirdeti országszerte, hogy aki lovával olyan magasra ugrik, hogy lekapja az aranyalmát, annak adja a lánya kezét. Jön édesapám. Próbálkoztak hercegek vitézzel. Nem sikerült. Nem sikerült. Mikor nagy szégyenkezve elkullogtak, jött egy ezüstőrű pajtán. Ezüst is csak fette az arcát, hogy senki se ismerje fel. Megsarkantyúzta a lovát, és lekapta az aranyalmát. És úgy eltűnt, mintha csak a föld nyelte volna ezt. Mondjuk el otthon, minél tudát látok. Kapuőr, gyere ide! Igen, felséges királyom! Tegyél föl egy még magasabb fenyőszálra egy aranysejem kendőt! Igen, felséges királyom! Királyom, hívva
megmutatta a kikiáltóját. Kikiáltó, gyere ide! Igen, felséges királyom! Hirdesd ki országszerte, hogy aki lovával olyan magasra ugrik, hogy lekapja az aranyserkendőt, annak adom a lányom kezét. Igen, felséges királyom! Felséges királyom, kihirdeti országszerte, hogy aki lovával olyan magasra ugrik, hogy lekapja aranyseremkendőt, annak adja a lány kezét. Próbálkoztak hercegek, vitézek. Nem sikerült! Nem sikerült! Mikor nagy szégyengedve elkullogtak, jött egy aranyszőrű pajtán, aranysisak tette az arcát, hogy senki se ismerje fel, megsalkantyúzta a lovát, és lekapta az aranysejemkendőt. És úgy eltűnt, hogy csak a föld nyelte volna el. Jobban láttam én ezt, mint ti! Igen, honnét láttad volna? Hát felállottam a háztetejére, és honnét láttam! Menjünk, bontsuk le a háztetejét! A király hívatta a kikiáltóját. Kikiáltó, gyere ide! Igen, felséges királyom. Hirdesd ki országszerte, hogy jelentkezzen az a vitéz, aki elvitte az aranyrozmaringot, az aranyalmát és az aranysejemkendőt. Igen, és felséges királyom. Felséges királyom, kihirdette, hogy jelentkezzen az a vitéz, aki lekapta az aranyrozmaringot, az aranyalmát és az aranysejemkendőt. Nagy sokára megérkezett az a vitéz, akinél volt az aranyrozmaring, az aranyalma és az aranysejemkendő. Aranyszőrű pajtán, aranyos ruhába, talpjába volt tűzve az aranyrozmaring, a lova kantárján az aranysejemkendő, és az egyik kezébe tartotta az aranyalmát. Nem a kantárjába, volt a sárokába. Édesapám, itt a vitéz! Gyere, fiam, itt a lányom keze! Tartsuk meg a lakodalmat! Jól van, fiam. Itt a mese vége. Thank you.